Sziasztok, Kéménci Kálmán vagyok. 2011 óta dolgozom a Prezinél, különböző pozíciókban, jelenleg Product Manager vagyok. A Product Manager feladata, hogy megbizonyosodjon arról, hogy a csapata olyan terméket állít elő, amely értéket teremt a felhasználók számára. Miért fontos a transzparencia vagy átláthatóság egy cég életében? Erről szeretnénk most beszélni nektek. Az információáramlás hiánya bizonytalanságot eredményezhet egy cég életében. Ha nem tudni pontosan, hogy ki mind dolgozik, akkor nem is tudjuk, hogy mit várhatunk el egymástól. Más részről pedig az információ hiánya bizalomvesztést eredményezhet. Hiszen ha nincs pontos információnk, akkor a saját képzeletünkre kell bíznunk, hogy a másik mit csinál. Ekkor téveszmék keletkezhetnek. Megtörtént velünk, hogy egy feladaton több tím is dolgozott, és mivel a kommunikáció nem volt tökéletes, ezért a feladatok ütköztek egymással. Mire rájöttünk arra, addig rengeteg idő eltelt, és rengeteg felesleges munkát végeztünk. Amikor ez tudatosult bennünk, akkor egyszerűen leültünk és elkezdtünk beszélni egymással, hogy ki min is dolgozik. Sokban segít az átláthatóságban, hogyha megfelelően kommunikáljuk a gondolatainkat és a terveinket a teljes cég számára. Így sokkal előbb rájövünk arra, hogy van olyan probléma, amit közösen kell megoldanunk. Ennek érdekében a projektek megkezdése előtt tisztáztuk, hogy mit várunk el az egyes projektektől és kinek mi a feladata. Ugyanakkor minden megbeszélésnek egy rövid ismertetőjét közzétettük az intraneten, hogy bárki el tudja olvasni és hozzá tudjon szólni. Minden dokumentum, ami született a projekt során, azonnal elérhetővé tettünk, és buzdítottuk arra az egész céget, hogy mondja el véleményét erről. Azt vettük észre, hogy az átláthatóság nem olyan dolog, amit fölülről lehet vezérelni, tehát nem a főnököknek kell ezt kiadniuk, hanem minden embernek saját vágya kell, hogy legyen az, hogy megossza az információkat, amivel dolgozik. Pont ugyanúgy, ahogy elvárja azt, hogy mások megosszák az információkat vele. Ennek veszélye lehet, hogy rengeteg zaj keletkezik, és a zajból nehéz kiszűrni azt az információt, ami számunkra hasznos lehet. El kell sajátítani azt a képességet, hogy megtaláljuk azokat az információkat ebben a zajban, amik fontosak számomra. El kell fogadnunk azonban azt, hogy van olyan információ, ami nem fontos nekem, viszont nagyon fontos lehet valaki másnak. El kell sajátítani azt a gondolkodásmódot, hogy azt, amit én tudok, nem feltétlenül tudja más is. Ezért szem előtt kell tartani, hogy minden információt úgy adjunk közre, hogy az teljes egészében értelmezhető legyen. Minden csapat azon a projekten, amin dolgozik, és ez a projekt kapcsán létrejött dokumentumokat, vagy design elemeket kirakja a falra ott, ahol dolgozik. Így bárki elmegy mellettük, egyből látja, hogy mi is történik ott valójában. Ez remek beszélgetés kezdeményezés lehet. A Product Managernek rendszeresen használnak egy I done this nevezetű szoftvert, ahol minden nap leírják, hogy mi történt velük, vagy milyen gondolataik támadtak az egyes projekt kapcsán. Ezeket utána minden Product Manager, aki rajta van ezen a listán, megkapja és kommentálni tudja. Így remek beszélgetések kezdődnek olyan projektekről, amit esetben a jövőben fogunk elkezdeni. Ez nem csak arra jó, hogy elmondjuk másoknak, hogy mi minden történt a csapatunkban, hanem magunkban összegezzük azt, hogy mi történt, és milyen feladatok várnak ránk. Javaslom, hogy próbáljátok ki az I done this nevű szoftvert, és használjátok egy hétig. Kíváncsi vagyok, mennyi kommunikációt generáltok így ennek használatával.